Félsz igazit használni? Próbáld ki a hatalmas BOT márkájú légpuskánkat, a legerősebb légpuskát. A jelentések szerint még a mutáns hóemberekkel is végzett. Feltehetően a nyulak ellen is jó lesz, csak legyen nálad elég töltény. Hatalmas BOT márkájú légpuska. Vegye ön is kezébe a hatalmas botot. Van egy régi rozsdás autód, és azt akarod, hogy jobban nézzen ki. Csak spriccelj rá. Próbáld ki az új spriccelj rá márkájú autópolírozószerünket. Csak fogd meg a kezeddel, hozd rajta párat, és bum, már is ráspricceltél. Az új kiváló minőségű termékünkkel tisztítani és fényezni az autódat szinte csak magunkkal. Megvéd az esőtől, a savas esőtől, a vulkanikus hamutól, az atomhamutól. Basszus, meg a terrorizmustól is megvéd. Spriccelj rá, ha valami gond van vele. Csak spriccelj rá.
nyomja már, toljad a live-ot, pattints be lájkot, az áram tegnap jól megrázott. A füstöl a gitár, az örögnek a dobok, a hangulat nálunk a jól megszokott, oh nézd, nézd, nyomja már. Feljebb az ütem, a hangerő brutál, úgy kinyírja a fülem. Azt mondják nekem, hogy ha kapunk toljad, de azt mondom nekik itt a pöcsök, a zombit, nézd, nézd, nyomja már. Hungári, Hétegári. Azért a mostani legforróbb hírről itt a Hungári Rádión is beszélnünk kell, hisz ez forróbb, mint a sivatag, forróbb, mint a nap, forróbb, mint a Neon Synthwave műsorvezetőinek a valaga. Azt mondják ugyanis, hogy egy Giuseppe nevű híres túlélő olasz szaláminak nevezte a magyar kolbászt, ami sértő, nagyon sértő, de örüljünk neki, hogy legalább sok híres túlélő mászkál ezen a magyar sivatagon, ami ugye amerikai hegyekkel és kőzetekkel van tele, mert hát ugye a világvége kataklizma óta kicsit érdekesen állnak itt a dolgok, na de ahol ennyi kolbászt látsz és lónyálat, akkor ott nagyon jól tudod, hogy magyar földön van.